Jó napot kívánok! Tisztelettel köszöntöm a képviselőtestület ülésén megjelenteket, képviselőtársaimat, a hivatali apparátus vezetőit, vezető köztisztviselőit, állandó meghívott vendégeinket, intézetőiket, és mindenkit, aki a televízió képernyő előtt ülve kíséri végig figyelemmel a mai testületülésünk munkáját. A jelenléti alapján megállapítom, hogy a testületülésünk határozatképes, 9 képviselőből 80 jelen vagyunk. Béke László képviselőtársunk jelezte, hogy késéssel, de érkezik és csatlakozik majd a mai képviselőtestületülés munkájához. A határozatképességet tehát megállapítom, és egyúttal kezdeményezem a mai képviselőtestületi ülés napirendi pontjainak az elfogadását, amely az írásban kiküldött meghívóra alapul. Abban 8 napirendi pont nyílt ülésen és egy napirendi pont zárt ülésen való megtárgyalásra szerepel. Ehhez kapcsolódóan már a bizottsági üléseken is éltünk egy kezdeményezéssel, kéréssel, hogy egy új napirendi pontot is tárgyaljon meg a képviselőtestület és hozzon döntést, amelyet a kormányhivatal kérésére emelünk be, kormányhivatal által szabott határidőnek a megfelelési szándékával, amelyben a szerződési működési szabályzatunknak egy pontját, egy kormányzati funkciót érintően változtatást kell végrehajtanunk, hisz már rövid időtartamú közfoglalkoztatás, mint kormányzati funkció nincs, így nem is szerepelhet a mi SMS-ünkben, ezért ezt egy előterjesztésbe rögzítve képviselőtestület döntéssel ki kell mondanunk. Ennek a napirendi pontnak a felvételét is szeretnénk elérni, hogy felvegyük tárgyalásra és hozzunk döntést, ezért kezdeményezem, hogy a 8-as számú napirendi pontként ezt az új előterjesztést vegyük tárgysorozatba. Úgy még egyszer megismétlem, hogy a bizottságok ezt már megtárgyalták és véleményükkel segítik a döntéshozatalt. Ezen többleti információval szeretném tehát a napirendi pontokat elfogadni. Először az imént felvázolt módosításra kérek támogatást, hogy ezt mai napirendi pontként tárgyaljuk. Aki ebben egyetért, kérem készüléssel szavazon erről. Ezt egyhangúnak látom. 8 igen szavazattal a képviselőtestület ezt felvette a napirendi pontok sorába, így ezzel a döntéssel is figyelembe véve kérem, hogy a eredeti napirendi pontokhoz már ezt kiegészítve szavazzunk a napirendi pontok elfogadásáról. Aki ebben egyetért, kérem készüléssel szavazon erről. Egyhangúnak látom, ellen és tartózkodó szavazat nem volt, megállapítom, hogy a képviselőtestület 8 támogató szavazattal fogadta el a napirendi pontokat. Ennek értelmében rátérünk az első napirendi pontra, amely polgármesteri jelentés a lejárt határidejű képviselőtestületi határozatok végrehajtásáról, valamint a két ülés között időben történt fontosabb eseményekről. Előterjesztője a polgármester. Írásban kiküldtük ezt az anyagot az első napirendi pont keretében. A határozatok végrehajtása szerepel, illetve a fontosabb események. A fontosabb eseményekhez újabbat nem kívánok szóbeli kiegészítésképpen tenni. Talán csak annyit, hogy ez a május 18-ai VDS kihelyezett ülés, pontosítanék, hogy ez mindenki számára világos legyen. Ez a vegyipari dolgozók szakszervezetének a kihelyezett ülése volt Balaton Szemesen. Önmagában is egy izgalmas dolog volt, én ennek a felkérésnek örömmel tettem eleget, de ami miatt azt szóba hoztam, hogy mivel nem nagy távolság, volt lehetőség arra, hogy átruccantunk Fonyódligetre megtekinteni, hogy az üdülő nyitásra való felkészülése hogy áll. Hát ugye ez 18-án volt, azt tapasztaltuk még úgy sem, hogy őszintén szólva két hét múlva akkor, most már ez még kevesebb idő, indul a szezon, és ott még mozdulatlan, változatlan szeptemberi állapotok voltak. Hát azt reméljük, hogy Szökhatár Kft. Akkor azóta már lent van, és készíti elő a szezonnyitásra az üdülőt. Bizakodjunk, hogy valóban ez így lesz. Az elmúlt testületülések alkalmával mindig szóltam a népkonyhai szolgáltatásról is. Most röviden, bár annyi információ most nincs, de akár lehet is majd a következő időszakban, ami túl sok hát jelzést tartalmazna. Annyit tudunk mondani, hogy az elmúlt egy hónapban jelentős változás az igénybevételt
érintően a szolgáltatást kérők számában nincs. Ez az 500 körül létszámon, egy átadó ponton. Ami miatt ezt szóba hozom, hogy viszont lakossági jelzések érkeztek hozzánk, hogy az kezdeti időszakban tapasztalt színvonal akár az ételek minőségében csökkenni látszik. Hogyha ez így van, akkor ezt mi akár erre a megkeresésre is alapozva, de akiknek ilyen benyomásuk van, azt kérem tőlük, hogy tegyék meg ezt a szolgáltató felé, hisz ő ennek a felelős a gazdája. Ugyanakkor a következő testületülés polgármesteri jelentése keretén belül immáron egy olyan 3-4 hónap tapasztalatát szeretnénk összegezni, amely akár az önkormányzat ingatlanán zajló szolgáltatás körülményeit, akár a rezsie és minden más körülményt szükséges tisztázni. Ez még a szolgáltató által bár ígérte, ez ideig nem történt meg, ezért mi ezt firtatni fogjuk. Ennyi a szóbeli kiegészítés a két ülés között történt fontosabb időről, de szeretnék még egy témát, aktualitást bővebben taglalni, kibontani, elmélkedni róla. Ez a zöld felületeknek a kérdése, és avval kezdeném a felvezetést, hogy minden évszaknak megvan a maga szépsége, és együtt a szépséggel a sajátos kihívás, a speciális körülményeknek a kezelése. A télnek a hó, a jég, a köd, meg a hideg, a tavasznak a beállíz, meg a kátyúzás, meg a szemét összeszedés, meg természetesen a májusi eső, amely aranyat ér, az azért hordoz magában feladatokat is, hisz megül a zöld felület, a növényzet burjánzik, van, amikor ezt vártuk, igényeltük, hogy legyen kaszáló, nőjön a fű minél gyorsabban, tavaly volt ilyen időszak, most ez megadatott az égieknek is köszönhetően, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon nagy feladatot jelent az önkormányzat közigazgatási területen, ezen belül az a belterületen, ezen belül is az intézményi és a közösségi tereken lévő zöld terület rendben tartása, folyamatos ápolása, kezelése, kaszálása. Ezért én azt gondolom, hogy ennek a testületülésnek a keretén belül hangot kell erről adni. Elég sok jó szándékú, alkalmas, meg kevésbé jó szándékú észrevétel, kritika, megjegyzés elhangzik, hogy kinek, mit, mikor, hogyan, miért kéne csinálnia, amikor zöld felület rendbetételről, kaszálásról, vagy éppen gajak zöldövényzet ápolásáról van szó. És ebben néhány szerintem egyértelmű mondatot szükséges tenni, azért, hogy akinek ebben nincs tájékozottsága, az akkor tájékozottabb legyen, és ne beszéljen esetleg olyan utaságokat, amelyekben ezeket a jogszabályokat, előírásokat, elvárásokat nem ismervén másokat bánt, kritizál, vagy fogalmaz meg tennivalókat. Tehát gondozni, ápolni és a füvet gyakran nyírni kell, ez egy stíszen örökzöld téma, és hogy mikor, kinek, mit, hogyan kell csinálni, arról néhány mondatot mondanék. Hát, hogy mikor lehet zöld felületet kezelni, ez is, bár nem ez most a súlyponti kérdés, de van, akiket zavar, amikor vasárnap 17:30 elkezd beregni a fűnyíró és pihenő idő kapcsán, zavarja mások nyugalmát a fűnyírás. Van ennek rendelete, csendrendeletnek hívják, amelyben le van írva, hogy ezt a szükséges, indokolt tevékenységet mikor lehet végezni, mások pihenő időszakára, nyugalmára, tekintettel lévén. És ez a csendrendelet azt írja ki, hogy hétköznap 7 óra és este 8 óra között lehet füvet nábágni. Nyilván nem vonatkozik ez a kézire, ez inkább a gépi és az aljajáróra. Egyébként az előzőt elég ritkán látni már, hogy valaki akár kézi kaszát sodrófával vesz a kezébe. De ez hétköznap teljesen természetes, 7 és este 8 óra között lehetséges, már reggel 7 és este 8 óra között. A hétvégére, illetve a pihenő napokra azért van egy különleges szabályozása, amelyben a szombati napon ezt 9 óra és 12 óra között, délután szombaton pedig 15 és 18 óra között lehetséges. Hát a vasárnap ilyen szempontból ez egy
pihenőnap vagy tabunap, hisz elvileg ekkor nem lehet vágni motoros fűkaszálóval füvet. Ezt tartalmazza a csendrendelet. Már ebben tapasztaltam olyat, hogy van, aki ezt vagy nem tudja, vagy ha tudja is, nem veszi figyelembe. A legzavaróbb az, amikor ez már hajnalok hajnalán elindul, vagy késő este, amikor már mások pihenni akarnak. Tehát, hogy mikor lehet ezeket a feladatokat elvégezni, egy ilyen csendrendelet szabályozza. Kinek kell ezeket a feladatokat ellátni? Amikor azt látjuk, hogy zöld felületeken, közterületeken, vagy éppen magáningatlanokon, boltok előtt, vagy játszótéren szükséges, indokolt a zöld növényzettel dolgozni, kaszálni. Hát általában az az alapelv, hogy a tulajdonosnak, vagy a terület használójának, a bérlőjének, ha van ilyen, kell ezt megtennie. A közintézmények esetében pedig a fenntartónak, vagy az üzemeltetőnek. Ez egy nagyon világos mondat. És hát, hogy hol kell ezt megtenni, akinek tulajdona van. Ugye jellemzően, akinek tulajdonosként van ebben feladata, az neki kell rendeznie, hogy a saját érdekeltségi körében, ingatlanán rendet tartson. De hozzá kell tennem, hogy nem csak az ingatlanán, hanem az ingatlan közvetlen közelében, vagy a közvetlen szomszédságában lévő területen is, ami a járda, a kerítés előtti rész, a vízelvezető árok, azon lévő zöld növényzet, rendbetétel, vagy éppen a kapubejárónál, ez az ingatlan tulajdonosnak a kötelezettsége. Ezt rendelet szabályozza, mint hogy azt is, hogyha egy út akár útpatkával vagy vízelvezető árokkal érintett, akkor annak az útnak a tulajdonosa vagy fenntartója. Ha ez a magyar közút, akkor ő, ha az önkormányzat, akkor az önkormányzat felelősebben eljárni. És hát ezt, hogy hogyan kell végezni, lehetőleg úgy, ebben van negatív tapasztalásunk is, hogy ez másoknak hátrányt, főleg kárt ne okozzon, ezt szándékosan mondom, amikor közterületen akár evel a karossal vagy fűnyírógéppel dolgozunk, volt már olyan, hogy akarva, akaratlan, figyelmetlenségből, óvatlanságból másoknak kárt okoztunk, gépkocsiját érte kavics, és ilyen szempontból erre figyelnünk kell. És hát az is igaz, hogy a zöld felületnél van még egy másik rész, amikor a közlekedési körülményeket, a belátás, útkereszteződések belátása, vagy a kapubejáróból való kilátást szükséges biztosítani, vagy éppen utalhatnék arra is, ami most még nem, de be fog következni, hogy a zöld növényzet ápolásában, kezelésében benne van azon növények, amelyek allergiát okoznak, parlagfű, vagy olyan növényeknek a ápolása, kezelése, ami nem okozhat másoknak kárt. Összességében tehát nem is akarom én ezt hosszúra nyújtani, de hát azért azt ki lehet mondani, hogy az üzletek, a vállalkozások tulajdonosai vagy bérlői kötelesek ezt a munkát elvégezniük. Még akkor is, hogyha esetenként ez egy önkormányzati tulajdonban lévő bérleményben működő vállalkozás. Annak is van dolga ez ügyben, hogy az üzlet előtti zöld feletet rendbe tartsa. A földtulajdonosoknak, vagy a vállalkozóknak is, vagy azok bérlőinek is hasonló kötelezettsége van. És ami kicsit szokatlan, de mégiscsak meg kell említenem, hogy az állam tulajdonában lévő, vagy a magyar állam által átvett, akár a nemzeti vagyonkezelőhöz került, egyébként korábban magántulajdonban lévő lakó ingatlanokra vonatkozóan is van felelőssége az államnak, hogy ezeket rendben tartsa. Mint hogy az állami cégeknek is van ebben felelőssége, ha ez a MÁV, akkor a MÁV területén lévő kaszálás, vagy a MÁV területén lévő, egy kis kitérő, épületnek a tulajdonosi felelősséggel való kezelése. Itt ezt azért említem meg, egy kis nem színesként, hanem ide kapcsolódva, hogy azt láttuk, hogy a MÁV valamikori állomás épülete újfent avatatlan kezek által megbabrált, kinyílt, és jeleztük hivatalosan is,
a tulajdonosnak, hogy ezt tegye rendbe, egyébként pedig azt a nem kis területet, amelyen zöld felület van, mint felelős tulajdonos tartsa rendbe, hisz ott is nőtt a fű. De igaz ez a közútkezelőre is, még akkor is, hogyha a településen átvezető valamikori 35-ös út, azt tudjuk, hogy nem az önkormányzat működtetésében, vagy az önkormányzat fenntartásában van, és csak azért volt esetenként az önkormányzat által ezen a területen munkavégzés, mert nem tudtuk már kivárni, nem tudtuk már tűrni azt, hogy érkezzen az, akinek ez a dolga is csinálja. Volt olyan, amikor ezt meg tudtuk csinálni, ezt szándékosan hozom szóba, mert az idők, a körülmények viszont alapvetően változtak az elmúlt években. És hát persze a lakosok az ingatlanukon és a közvetlen közelében előtte mellette lévő közterületeken van dolguk. És hát ne hagyjuk szó nélkül az önkormányzatot sem. Az önkormányzatnak is van feladata a zöld felület kezelésben, a közparkokban, játszótéren, köztemetőben, közösségi területeken, vagy éppen az önkormányzati intézményekben, és azokban az intézményekben is, amit az állam átvett fenntartású üzemeltetésre, az átvett, a fenntartóként szerepet viselő új fenntartónak köteles ezt ellátnia. Összességében azt szeretném kérni, és felhívni a figyelmet rá, hogy ne tegyen senki többet és más, mint ami a dolga, amit a jogszabály számára előír, és hogyha mindenki ezt meg tudja csinálni, akkor talán rendezettebb lesz zöld területkezelés vonatkozásában is a városunk. Nem történik mutogatás, meg hivatkozás, meg mentegetőzés. Én erre szeretném a figyelmet felhívni, és az lenne a kérés, hogy azokat, amelyeket meg tudnak tenni a lakosok, akár egymásnak is segítve, figyelve, ahol idősebbek vannak, tegyék meg azt. Nem tudunk, nem győzünk ennyi zöld felületet kezelni, hisz nincs rá kapacitásunk, nincs már annyi élő munkaerő, közfoglalkoztatott és hozzá kapcsolódó gép és kasszás ember, amivel korábbi időszakban át tudtunk más feladatára is segíteni, legyen ez akár az egyház, hisz gyakorta a Kálvárja dombon is besegítettünk, most is megpróbáljuk ezt, de nagyon nagy kihívás. Azt kell, hogy mondjam, érzékeltetve a helyzetet, hogy a néhány évvel ezelőtti 25-30 kézi kaszáshoz képest közteletünkön írd és mond három, ha jól tudom, három kaszás dolgozik. Erre pedig nem tudunk úgy tekinteni, hogy az egész említett feladatsort el tudja végezni. Mi a megoldás azon túl, hogy azt szeretnénk, hogy mindenki erre jobban figyelni és tegye a dolgát. Ahol azt tapasztaljuk, hogy ez nincs így, szerintem azt meg lehet, meg is kell tennünk, hogy egy illedelmes figyelmeztetéssel ezt szóvá teszünk. Ha ez nem megy, akkor egy határozottabb felszólítással is nyomatékosítjuk azt, és csak azt követően, de lehet, hogy élni kell a bírságolásnak a lehetőségével. És ahogy, hogy ez meg tudjon történni, ahhoz is humán erőforrás kell. Talán ebben a dologban is kell hatékonyabbnak lenni az önkormányzatnak, és ami jogszabályból kötelezés, előírás, azoknak érvényt szerezni. Nem akarom azt felemlíteni, de elég komoly bírságolási lehetőség és rendelkezésre áll ez ügyben, de nem azt szeretnénk, hogy bírságoljunk, nem bevételt szeretnénk ebből, hanem azt szeretnénk, hogy mindenki ezt ezen feladatát teljesítse. Látjuk egyébként, hogy a polgári lakosok, az ingatlan tulajdonosok döntő százaléka, ez bőven 90% fölti része, nagyon rendezett módon eleget tesz ezen kötelezettségének. Van, akik ebben a dologban várnak másra, az önkormányzatra, esetenként olyat is tudok, hogy a saját portáján belül sem teszi ezt meg, mint amit el kellene tenni, hogy ott tartson rendet. Úgyhogy ilyen körülmények között szeretném, hogy ennek a tavasznak, a májusi esőzésnek ezen sajátosságait, speciális kihívásait közös erővel, összefogással, figyelemfelhívással tudnánk szebbé, jobbá tenni, hisz 2-3 héten belül az esős idő kapcsán újra keletkezik mindig ez a feladat, ami a májusban és júniusban talán megszokott is. Úgyhogy ilyen felvezető gondolatokkal, egy picit vitát is indítva, de egyértelművé téve,
azoknak a szándékát, akik vérmérséklettől függően, talán kevésbé tájékozottként jönnek és rázzák az öglüket, követelnek, számon kérnek, bántanak meg közfoglalkoztatottakat, közmunkásokat, akik egyébként ebben az időszakban valóban kevesebben, kevesebb géppel, kevesebb rendelkezésre álló kapacitással próbálják a közterületeket, ami legalábbis az önkormányzati hatáskörben, feladatkörben kezelendő zöldfelületeket ellátni. Tisztelt képviselőtestület, a polgármesteri szóbeli egészítés részemről ennyiben valósulna meg, de adom tovább a szót először az alpolgármesternek, hisz a napirendi pontok kapcsán van egy olyan körülmény, amire szeretne ő felvetéssel, kezdeményezéssel élni. Tehát alpolgármester következik. Tisztelt képviselőtestület! Az előző hónapokban testületünk határozatban támogatta a Hajdúvidéki Református Egyházmegyét a béli szándékában, hogy a Polgári Vásárhelyi Pál Általános Iskola fenntartói jogának átvételére kérelmet nyújtson be a belügyminisztérium felé. Ezt az egyházmegye meg is tette, természetesen a törvényben előírt egyeztetések és nyilatkozatok beszerzése után. A miniszteri döntés május 31-éig fog megszületni. Az elmúlt napokban az egyházmegye megkereste önkormányzatunkat, és azt kérte, hogy amennyiben a miniszter döntése úgy alakul, már pedig miért alakulna, hogy a Hajdúvidéki Református Egyházmegye kapja meg a Polgári Vásárhelyi Pál Általános Iskola fenntartói jogát, akkor abban az esetben az önkormányzat az Ólyomút 14, illetve a Móricz út 3-5 szám alatti ingatlant, a két iskola épületet, illetve az oktatáshoz szükséges eszközöket, a feladatellátáshoz szükséges eszközöket vagyonkezelésre adja át a Református Egyházmegyének. Mivel még a miniszteri döntés nem született meg, vagy önkormányzatunkat még nem hivatalosan nem értesítették erről, ezért szükséges, hogy a képviselőtestület kifejezze a béli szándékát, hogy amennyiben a miniszter ezt jóvá hagyja, akkor ezeket az ingatlanokat és eszközöket átadja az egyházmegyének. Ezzel kapcsolatban határozati javaslat kiosztására kerülne sor. Kérem a képviselőket, hogy olvassák el, bár én is felolvashatom, és hogy döntésükkel segítsék elő ezt a fenntartóváltást. Tehát a határozati javaslat így szólna. Polgárváros önkormányzatának képviselő testülete a Polgári Vásárhelyi Pál Általános Iskola fenntartóváltásához kapcsolódóan az alábbi határozatot hozza. A képviselőtestület kifejezi azon szándékát, hogy amennyiben a Polgári Vásárhelyi Pál Általános Iskola OM azonosítója 2927 székhelye Polgárzólyom 14 fenntartói jogát 2023. szeptember 1 napjától miniszteri hozzájárulás alapján a Hajdúvidéki Református Egyházmegye kapja meg, úgy a feladatellátáshoz szükséges ingatlanokat Polgár Zólyom út 14 szám és a Móricz Zsigmond út 3-5 szám alatti ingatlan és eszközöket vagyonkezelésbe átadja. A képviselőtestület felkéri a polgármestert, hogy a döntésről értesítse a Hajdúvidéki Református Egyházmegyét.
Erről lenne szó. Köszönöm. Annyit szeretnék még többletinformációk, hogy azért kerüljen sajátságos módon a polgármesteri jelentés keretében ez a képviselőtestületi döntéshozatal, hisz ez a jelzés, amely az alpolgármester utalt, ez keddi napon a bizottságülés végén érkezett, mint jelzés, és mi azt az ígéretet tettük, hogyha ezt a bizottságok elviektebben támogatják, hogy ez a döntés most megszülessen, előterjesztés ugye nem tud már készülni, ezért a polgármesteri jelentés keretén belül ezt az egyszerű határozati javaslatot, ami kifejezi ebbéli szándékunkat, ha meghozzuk, akkor azt az elvárást vagy kérést teljesítettük, amit kértek tőlünk. Ugyanakkor, ha ez a döntés megszületik, akkor ez a vagyonkezelői szerződés az a képviselőtestület asztalára kerül majd, amikor ennek itt lesz az ideje. Ez tehát a drónnak a lényege, és visszavéve a szót az alpolgármestertől kérdezem, hogy van-e valakinek kérdése. Nincs. Azt a módszert használnánk, hogy a polgármesteri jelentés keretéből erről döntést hoznánk, és azt követően pedig a polgármesteri jelentést a végén, a napirendi pont tárgyalása végén egyébként pedig elfogadnánk. Ha így megfelel, kérdezem, hogy valaki van, akinek kérdése. Igen, Vince Attila kérsz, hogy parancsolj. Hát, ha így van tervevéve, akkor van. Ugyanis mi a bizottságülésen hoztunk egy határozatot, az a határozat nem egyezik meg ezzel a határozati javaslattal. Nyilván mi csak javaslattételre vagyunk, nem kárhoztatva, hanem fölkérve, de ettől függetlenül nekem már nincsen ahhoz jogosultságom, hogy azt a bizottsági határozatot, ami megszületett, semmibe vegyem. Nyilván ezt föl fogom olvasni, és jelezni akartam, hogy mi már erről hoztunk egy határozatot, amit javaslunk a képviselőtestületnek. Természetesen itt van egy másik határozati javaslat, mint egy betűvel nem árt kiegészíteni majd. Van egy határozati javaslat, amit nyilván, hogy a polgármester úr megszavaztat, de nekem akkor is az a dolgom már, hogy felolvassam majd azt a határozati javaslat tervezetet, amit itt a bizottságunk hozott. Köszönöm, tiszteletben tartom ezt. Egyébként annyit hozzákezdtem, hogy tartalmában nincs lényegi változás, talán a megfogalmazásban precízebb és pontosabbnak gondoljuk ezt a már átfontolt, meggondolt határozati javaslatot, mint a bizottságüléseken az egyiken szóban, a másikban valóban írásban leírva ennek a szándéknyilatkozatnak a tartalmát a bizottság véleményezte, és a bizottság döntött is, mint ahogy a pénzügybizottság elnöke mondta, ennek a támogatásáról. Így aztán én azt gondolnám, hogy azt meg kell, hogy tegyük, mint egy szokásos eljárás rendben, hogy a két bizottság úgy és avval az információ, amit tudtunk adni kedden és a szerdai napon a véleményét ismerteti, és avval együtt, nem ellenére, avval együtt azt a határozati javaslatot, amit még átgondoltan, megfontoltan, írásban is rögzítve most előterjesztünk, döntünk róla, hogy melyik változata legyen az, ami a szándékunkat kifejezi. Még egyszer mondom, remélem, hogy így van, hogy tartalmában lényegi különbségváltozás nincs a bizottságüléseken és a most írásban alpolgármester által ismertetett határozati javaslat között. Így aztán a két bizottság elnöknek a véleményét. Először, ha már a pénzügybizottság elnöke jelezte ebbéli szándékát és újra szeretne szólni, adom meg a szót, ezt követően pedig a humán feladatok és ügyeleti bizottság elnökének. Jó. Alá tudom támasztani, mivel az előbb elhangzott, sőt, ez egy komplett, egy kiegészített és egy kerek egész határozati javaslat. Saját és átruházott hatáskörben bizottságunk szerdán ülésezett, nem hozott döntést. A kérdések és a interpellációk között lett fölvetve ez a kérdés, amire mi aztán hoztunk egy határozati javaslatot, ami úgy szól, hogy a pénzügyi gazdasági bizottság javasolja a képviselőtestületnek, nyilatkozzon arról, hogy amennyiben a Polgári Vásárhelyi Pál Általános Iskola OM 20927 székhely 4090 Polgár Zólyom út 14-4 fenntartói jogát 2023. szeptember első napjától miniszteri hozzájárulás alapján a Hajdúvidéki Református Egyházmegye megkapja, úgy a feladatellátáshoz szükséges ingatlanokat Polgár Zólyom út 14 szám és Móricz Zsigmond út 3-5 szám és eszközöket vagyonkezelésbe átadja. Ennyi. Köszönöm. Köszönöm, és akkor a Humánfeladatok és Ügyeleti Bizottság elnöke következik. Köszönöm szépen, bizottságunk
megtárgyalta, és azzal a javaslattal él tulajdonképpen, ami a határozati javaslatban szerepel, természetesen ugye nem szó szerint, mert akkor még nem volt így megfogalmazva, tehát a bizottságunk egyetért. Most, hogy elolvastam ezt a határozati javaslatot, nekem három, illetve egyetlen egy dolog van, amit érdemesnek tartok figyelembe venni, mégpedig ugye a második napi rend, vagy a második határozati javaslat második pontjában az van, hogy a képviselőtestület felkéri a polgármestert, hogy döntést, az alpolgármestert, hogy a döntésről értesítse a Hajdúvidéki Református Egyházmegyét. Én az első pontot úgy kezdeném, és így volna kerek, hogy a Református Egyházmegye kérésére. Tehát hiányzik tulajdonképpen belőle ebből a határozati javaslatból, hogy mire is, mert a második pontban ugye ott van, hogy igen, tehát mi nem mi találtuk ki, nem a mi ötletünk, hanem miért, azért, mert a Hajdúvidéki Református Egyházmegye kéri ezt tőle. Tehát a Református Egyházmegye kérésére a képviselőtestület kifejezi stb. Köszönöm szépen. Folytatjuk a vitát. Én ezt jegyeztem, sőt már jegyzem, hogy egyet is tudok érteni valóban, hiszen önmagunktól jutottunk erre, hogy egyet meg kell tennünk, hanem egy megkeresés alapján, még ha ez telefonon vagy szóban érkezett, akkor is. Sőt, hogyha már nálam van a szó, akkor én azt javaslom, hogy ezt a képviselői felvetést az alpolgármester számára, hogy ezt akceptálja és fogadja, vagy illesz-e be az általa készített határozati javaslat szövegezésében. Igen, tehát én is egyetértek Struba képviselő úrral. Tehát így szólna a határozati javaslatnak az egyes pontja, hogy a Hajdúvidéki Református Egyházmegye kérésére a képviselő testület kifejezi azon szándékát, és tovább. Igen, egyet is értünk. Én azt gondolom, én magam is rákérdeztem, hogy miért a döntés előtt szükséges, de nagy valószínűséggel, amit kikövetkeztettünk az egyházmegye képviselőjével, hogy a miniszter akkor adja meg az engedélyt, amennyiben van, tehát biztosítani tudjuk az ingatlant és az eszközöket. Tehát ezért lenne sürgős, hiszen az egyházmegyének május 31-ig el kell, hogy juttassa a miniszternek, a képviselőtestületnek ezen a határozatát. Köszönöm szépen! Köszönöm. Vince Attila képviselő. Akkor folytassuk tovább. A bizottság ülésen már elhangzott, csak akkor mi ezzel azért nem foglalkoztunk mélyrehatóbban, mert nem tudtuk biztosan, ezért kértük az apparátust, hogy nézzen utána ennek, hogy a helyrajzi számokat fel kellett üntetni mindenképpen ezen a... Tehát az Ólyom út 14 szám, helyrajzi szám, ez XY, Móricz Zsigmond 3-5, helyrajzi szám. Hát ezt a kérdést tette föl az egyik tagunk, és erre azt mondták, hogy ma megkapjuk a választ. Igen, akkor a választ megadhatjuk, mert ebben a dologban valóban egyeztetés történt, és a jegyző javaslatára, amelyel én magam is egyetértek, az az álláspont, hogy ez a szándéknyilatkozat, ezt még nem kell, hogy tartom, de ugyanakkor majdan a szerződés minden egyes elemében helyrajzi számban pontosan mind a kettőnél megvan. Most ez a két ingatlan, ezen OM azonosító, mint székhely, és két címmel egyértelmű, mint szándéknyilatkozat, elegendő és beazonosítható. Abban a helyzetben viszont, mikor már mi egy vagyonkezelési szerződést kötünk, akkor teljesen igaza van a bizottság, bármely tagja is tette ezt a felvetést, hogy ott már helyrajzi számmal és egyéb más ingatlan paraméterekkel együtt kell ezt megtenni. Tehát ebben a dologban ezt a felvetést érzékeltük, és az a szakmai álláspont, hogy ebben nem indokoljuk most betennünk. A kérdésre ott választ elfogadom, és tolmácsolni fogom. Köszönöm. Folytatjuk még a döntéshozatal. Polgármesteri jelentés keretén belül ennek a határozati javaslatnak a megtárgyalását és a döntéshozatalát. Kérdezem, hogy van-e még valakinek véleménye, felvetése, javaslata?
megpróbálom akkor, hogy hatékonyak legyünk, úgyhogy minden eddigi kicsit furcsa körülmények közepette és mégis tisztázódni látszik, hogy milyen tartalmú, milyen szövegezési határozati javaslatot kéne elfogadnunk. Értve és akceptálva azt, hogy a Humán Bizottság egy szóbeli felvezetés alapján is támogatta ezen szándéknyilatkozat megszületését és testületülés elékerülését. Akceptálva azt, hogy a Pénzügyi és Gazdasági Bizottság már egy írásos változathoz adott támogatást, mégis azt szeretném kérni, hogy az itt eredendően általunk összerakott formai és tartalmában is megfelelőnek tűnő határozati javaslatról szavazzunk. Azért mondom, hogy annak tűnő, mert lám pontosítottunk rajta, és előterjesztőként el tudjuk azt fogadni, hogy avval, amit Struba József képviselő még javasolt beilleszteni, beillesztjük. Ezért azt szeretném kérni, hogy ezen előzmények után azt a határozati javaslat változatot vegyük döntésre, vagy vigyük döntésre, amelyet az imént az alpolgármester ismertetett, és Struba képviselő úr javaslatát beépítette saját határozati javaslatába. Kérdezem, hogy erre vonatkozóan van-e akarat, közös egyetértés, támogatás? Igen. Akkor avval a feltételezéssel élve, hogy ez a döntés megszületett, a határozati javaslat elfogadását kezdeményezem, amely az itt közösen kialakított szövegszerű tartalommal kerülne elfogadásra. Aki evel egyetért, kérem készmenésre szavazon erről. Egy hangúnak látom, ellene és tartózkodó szavazat nem volt, megállapítom, hogy a képviselőtestület elfogadta a határozati javaslatot. Ennek a felelőse az alpolgármester, és a határideje azonnal, kérem, hogy akkor ennek megfelelően járjon el, és a napirendi pont tárgyalását folytatva, már más témákra, ami az írásos anyagban, illetve esetleg a szóban elhangzottakra vonatkozóan történt annak a vitája lenne, mielőtt ebbe valóban belecsapnánk, azért hozzá kell tegyem, hogy idősi tanács is ülésezett, és az idősi tanács képviseletében arra kérem Sánta József urat, hogy volt olyan téma, amely a napirendi pontok között nem szerepelt, de mégiscsak komoly, fontos dologként felvetődött a tanács ülésen, arról adjon tájékoztatást. Tisztelt képviselőtestület, nem volt olyan fontos dolog, amiről most nekem be kellene számolnom. A kérdésekre, amit elhangzott, akkor a válaszokat megkaptuk, de a polgármester is beszélt az előbb, a fűnyírásról volt legtöbb szó. Szóvá tettünk pár dolgot, de a napirendi pont tárgyalásokról fogom elmondani a véleményemet. Köszönöm szépen, és van még egy tervezett megszólalás, ami a Városgondosság vezetőjétől fogjuk hallani, aki a gátyúzás folyamatáról és az esetleges útpatkarendezésekről, és hát persze akarva-akaratlan az öltfelett kezelésekről, annak folyamatáról, hogyha van mondani valója, aktuális információ, kérem ossza meg velünk. Fornagy Tamás, a Városgondosság vezetőjének a képviseletében. Köszönöm szépen, polgármester úr, és köszöntöm a jelenlévőket. A polgármester úr elmondott mindent ezzel kapcsolatban a zöld terület karbantartásával összefüggően. Én annyit szeretnék csak hozzátenni, hogy valóban nagy feladat ez a Városgondosság dolgozói számára, mert humán erőforrásban és eszközhiányban is szenvedünk. Hozzá kell tenni, hogy Dózsa György, Hősök és Hajdú utcákon különösen látványos ez, és a városközponthoz közeli utak mentén a lakossági ingatlanok előtt, ahol többnyire a város dolgozói vágták a zöld területet, de a lakosság feladata lenne ez többnyire. Az ehhez kapcsolódó jogszabályt egyébként elérhető az 1/1986-2 havi 21-es EVM EUM együttes rendelet a köztisztasággal és a települési szilárd hulladékkal összefüggő tevékenységről címmel. Annyit szeretném még kiegészítésként elmondani, hogy az ingatlan előtti zöld terület vágással kapcsolatban ugye az összegyűjtött lombot, levágott füvet javasoljuk az ingatlanon kialakítható komposztálóba elhelyezni, vagy ha ez nem lehetséges, vagy nincs ilyen, akkor a városi zöld hulladék udvarban meghatározott mennyiségig térítésmentesen le lehet adni ezeket. Fontos megjegyezni, hogy levágott füvet ne hagyjuk az árokban, árokparton, mert a csapadék belemossa a csapadék elvezető árokban, és ez a átereszekben dugulást okozhat. Köszönöm szépen. És a kátyúzásról? A kátyúzásról.
Igen, ismét időszerű ez a feladat is. Erről annyit szeretnék tájékoztatásul adni, hogy idén is elvégezzük a legfontosabb szilárd útburkolatú úttestek javítását, kátyúzását. Fontos megjegyezni, hogy most a szilárd útburkolatról van szó, az úzolékos, martaszfaltos útszakaszokat egész évben próbáljuk rendbe tenni és javítani. A kátyús útszakaszok felmérése megtörtént, számukban ez a következőket jelenti. Mintegy 950 négyzetméternyi területen kell javítani, és ez 95 tonna aszfaltot jelent. Tavaly több megkeresést kaptunk azzal kapcsolatban, hogy a kátyúzott területek síkja kiemelkedik az aszfaltos út síkjából. Ennek az az oka, hogy az útesnek nincs megfelelő alapja, és nem tudják olyan mértékben kivágni az adott területet, hogy az a kátyúzott terület maximálisan szintbe kerüljön. Ez különösen a 2000-es évek előtti útszakaszokra jellemző, amikor mindenféle kővel és betonnal és nem tudom mivel töltötték fel az utakat, és úgy lettek ezek leaszfaltozva, de hogyha követjük ezt a 4 cm-es ajánlott vastagságot, miszerint a kátyúzásnak el kellene érni ezt a 4 centit, akkor nem mindenhol tudjuk ezt megtenni. Az Árpád utcán egyébként és a Mátyás-Kolozsvári utcákon ezek új utak, itt nem merülhet fel ez a probléma, ott minden gond nélkül meg lehet csinálni ezt a vastagságú kátyúzást. Felmerül a kérdés ugyan, hogy akkor miért nem vágják mélyebben és készítenek olyan minőségi útalapot, hogy a kátyúzás és minden igény kielégítő legyen. Hát erre is az a magyarázat, hogy a rendelkezésre álló anyagi források miatt nincs lehetőség, mert jóval nagyobb mértékben nőnek a költségek ilyen tekintetben, és már ebben az évben is tetemes költség növekedés érezhető ezen a területen is. Köszönöm szépen! Nem engedünk ilyen könnyen el, és az a kérdés, hogy mikor kezdődik a kátyúzás, akkor ténylegesen A kátyúzás az június 5-ével kezdődik, és a vállalkozónak 2 hónapja van, hogy elvégezze ezt a munkát. Türelmetlenül várjuk. Folytatjuk a napirendi pont vitáját. Igen, Vince Attila képviselő úr készült. Lenne egy javaslatom. Konkretizáljuk itt a tévéképernyői előtt is akkor, hogy a lakosnak, vagy a tulajdonosnak a kerítéstől mi a pontos neve annak az út szélének? Az út? Nem. Az úttest? Korona, vagy nem tudom, valaminek hívják, ezt van egy szakkifejezés. Tehát attól az út széléig terjedő időszak a tulajdonosé. Igen, a kérdés arra irányult, tehát hogy próbáljuk pontosítani azt, amit a jogszabály persze egyértelműen ír, de hát a szakzsargon az egy nehéz nyelvezet, hogy a lakosnak a saját ingatlana előtti területen meddig, milyen mértékig, hogy értelmezhető, amíg feladata is dolga van. A járdát, a kapubejárót, a kerítés és a járda közötti terület és a vízvezető árok és az út szelvény és az útpatka vonatkozásában. Hol van az a határ, amely az útra vonatkozom már a fenntartó, legyen az önkormányzat vagy állami út, illetve az ingatlan tulajdonosnak feladata, felelőssége, kötelezettsége van. Igen, én pontosan nem értem le a jogszabályt, itt azért is mondtam el a címét a rendeletnek, hogy mindenki, aki kíváncsi rá, ezt elérheti. Az ingatlan előtti járdaszakasz, illetve az útestig tartó területsáv tisztán tartásáról az ingatlan tulajdonosa vagy bérlője köteles gondoskodni. Tehát nem ez a szó szerinti idézet, de leegyszerűsítve erről van szó. Képviselő. Igen, köszönöm, megtörtént a konkretizálás, hogy ne kezdjen el vitatkozni senki. Még azt még nem ártana hozzátenni, mert ugye itt elhangzott az is, hogy a régi 35-ös út mellett, tehát ami önkormányzati kezelésben lévő útról van szó, meg nem más tulajdonú útról, arra igaz ez, amit itt elmondtunk. Tehát mondjuk a mellékutcák talán ez így, az biztosan kifejezi ezeket. Igen. A fő utcára is vonatkozik, és valóban akkor agyboncolgassa még egy gondolatkísérlettel ezt a problémát. Hisz az elmúlt években, mert volt erre kérés, volt erre nekünk lehetőségünk,
többet vállaltunk, mint ami a jogszabályban kötelező, mert volt rá lehetőségünk, mert meg tudtuk azt tenni esetenként úgy, mert akinek a dolga volt, legyen ez közút, ezt nem tudta a mi kérésünk, elvárásunk idejére teljesíteni, ezért láttak olyat, hogy a városon átvezető volt 35-es út útpatkáját, csatorna szelvényét, a mi munkavállalóink tartották rendben. Még egyszer mondom, ez nem a mi dolgunk, de csináltuk azért, mert fontosnak tartottuk, hogy rendben legyen. Esetenként még olyan helyzetek is keletkeztek, hogy a főutcán lévő ingatlan tulajdonosok, vagy éppen üzlettulajdonosok köszönettel elfogadták azt és elviselték, hogy az ő dolgukat az önkormányzat stábja megtette. Olyan is volt, hogy egyébként magántulajdon ingatlanok előtt, mert ebben kérést fogalmaztak meg, mert volt kapacitásunk, mert olyan élethelyzet volt, tettünk. Azért szerettem volna ezt most itt kibontani, mert ez a helyzet alapvetően megváltozott. Megváltozott több körülmény, megváltozott az, hogy nincs 360 közmunkásunk és nincs 28 kaszásunk, három van, és egyébként 50 pluszos hölgyek, törékeny hölgyek, akiknál mondjuk egy 20 kg megemelése is problémát okoz. Nincs ilyen kapacitásunk, és így már azt is, amit mi magunk önkormányzati feltellátásában köteles lennénk megcsinálni, az is borzasztó nagy erőfeszítésbe kerül. És azoktól elvárni azt, hogy mások munkáját végezzék, mondom, közmunkás hölgyektől és kaszásoktól, és akkor legyünk itt azért méltányosak. 77 ezer forintot keresnek egy hónapban. 77 ezer forintot keresnek. És tőlük azt várni, hogy egyébként megcsinálják azt, amit talán egy ingatlantulajdonos, üzlettulajdonos más lehetőséget és tehetséget is, akár fizikai, akár anyagi lehetséges körülményt is tudva magánál, elvárja, hogy egyébként a közmunkásaink melynek, az talán nem korrekt. Ezért akartam ezt ilyen módon hangsúlyozni. Mint ahogy még egy dolgot hagyd mondjak, és ez akár a út karbantartásokkal, akár a közterületek olyan rendbetételével, amiben a magántulajdonosoknak is lenne szerepe. Ugye alapvetően azt mondtam, hogy megváltozott a körülmény az elmúlt 2-3 évben. És 3-4 évvel ezelőtt még nem csak az volt a jellemző, hogy volt több száz közmunkásunk, akinek az volt a cél, hogy adjunk értelmes napi cselekvést, feladatot nekik. Már nem az a kérdés, hanem hol vannak azok, akik kaszát képesek a kezükbe venni. Amikor közmunkásainkkal akár útpatkarendezést, saját ingatlan előtti útpatkánk a rendbetételét, esetenként vízvezető árkot tudtunk gasztalítani, kiszedni, mert a személytől és az átfolyás biztosítól megtenni, 300 közmunkással szerveztük ezt, amelyben olyan feladatokat is láttunk el, ami akár a legyháznak a területén, legyen ez Kálvárjadon vagy Templomkert, hát alapvetően változott. És ami még változott, hagyd tegyem hozzá, hogy az utaink állapotának a fenntartásában hosszú éveken keresztül nagy segítség volt a helyi lakosok által befizetett gépjárműadó. Ennek korábban 100%-a, az utóbbi években 40%-a volt, ami az önkormányzatnál maradhatott, és kifejezetten el a célra fordítottuk. Na most az elmúlt években a járvány meg a válság hatására ezt ideiglenesen a központi költségvetés vagy a kormányzat elkérte, utána még nem adta vissza. Abból a nagyjából gépjármű, helyi gépjárműtulajdonosok által befizetett gépjármű adóból korábban 50 millió, most az utóbbiekben 23-24 millió forint állt rendelkezésünkről, hogy az útjainkra ráfordítsuk. Ez nincs. Nagyon hiányzik. Sőt, az sincs, amiben korábban egy-egy utcát sikerült pázi támogatásképpen a belügyminiszterem önkormányzatok korszerűsítésére szóló pályázatában megcsinálni. Volt ilyen Kárpát utca, volt ilyen a Kolozsvár utca. Nincs ilyen pályázati alap. De a probléma, az utak minősége, az van. És az igény is, hogy a lakosok részéről ezt az önkormányzat felé jelzik, hogy hát tessék ezt járhatóvá tenni. Én azt mondom erre, hogy mindent megteszünk, de a lakosok nélkül, a gépjárművezetők nélkül, az úthasználók nélkül nem megy. Kevesek vagyunk.
Még akkor is, hogyha valaki fennhangon teszi a közösségi médián, felületeken keresztül szóvá, hogy fizessük a kommunálist. Három éve nincs. Ha valakinek van, az azért van, mert korábban sem fizette, és tartozását nyilván tartjuk. Az ilyen ostobaságokat nyilván helyén kell kezelni, de azt hozzá kell tenni, hogy az a kommunális adó, amit megszüntettünk, nem kívántuk a lakosokat sarcolni ezzel az igazságtalan adóval, hozzátettük, hogy azért is szeretnénk ott hagyni, nem elvenni a lakosoktól, hogy ezt fordítsák ők a saját ingatlanukra. Az a pénz, amely korábban 9000 forintos adó volt, tegyék meg azt, hogy az ingatlan előtti, számukra is fontos köztetek rendbetételére fordítsák. Ez a 22 millió forint, ami a kommunális adóból nem szedünk be, elengedtük, ott hagytuk, tudnánk mire fordítani, de nem ez volt a döntésünk. Ezek a körülmények, amik azt mondatják, hogy nem veszünk be adót, ezért nem is tudjuk erre fordítani. Ott hagytuk, de az, hogy tudjon elviselhető, elfogadható körülményeket keletkeztetni a város közterületein, közösségi terén, ingatlanain, útjain és játszóterein, kell a közös akarat, kell a megértés, és nem csupán azt, hogy hol van már az önkormányzat, ide azonnal is kaszálja meg. Nem tudunk ilyet ígérni, ezért akartam, hogy ezt a témát most asztalra tegyük, megvilágítsuk azt, hogy milyen körülmények hatására vagyunk ennyire képesek. És még egyszer mondom, nem tud menni anélkül, hogy mindenki a saját jogszabály által ezügyben elrendelt kötelező feladatait teljesítse, és ne másra várjon, vagy ne az önkormányzattól várja azt, amit eddig esetenként megtettünk, meg tudtunk tenni, és meg is tettünk. Hát folytatva a napirendi pont vitáját, további témákhoz, vagy esetleg akár ehhez kapcsolódóan, ha van, akinek szólásigénye van, véleménye van, kérem jelezze. Nincs ilyen. Döntést hozatal következik. Aki már az imént említett testületi határozattal is egyetértve a polgármesteri jelentést elfogadja, hisz annak része, annak keretében van. Bizottsági elnököknek. Igen, valóban köszönöm a jegyző figyelmeztetését. A bizottságok nem csak erről a témáról, hanem más témákról is tárgyaltak, és esetenként saját hatáskörben hoztak döntéseket. Erről szeretném kérni a bizottsági elnöket, hogy adjanak tájékoztatást. Elsőként a pénzügyi és gazdasági bizottság tárgyalt. Meglátszik, hogy nem voltam a humán bizottság ülésén. Valóban, a humán... Akkor melyiken a pénzügyi nem voltam. Ez nem az én napom, most úgy látom, de hál' Istennek segítenek. Igen, akkor valóban úgy volt, hogy először tárgyalt a Humánfeltök és Ügyrendi Bizottság keddi napon, amelyen én bár nem terveztem, de mégis személyesen részt tudtam venni, és azt követően szerdán volt a Pénzügyi és Gazdasági Bizottság ülés, amit pedig biztosan nem tudtam részt venni, mert a Település Önkormányzatok Országos Szövetségének a közgyűlése egybeesett, mert azért nem mintha nem akartam volna részt venni rajta. Tehát a Humánfeltök és Ügyrendi Bizottság. Így van ez, amikor szenvedélyes a vita, meg szenvedélyes a dolog, akkor az ember nem annyira éles. Igen, a Humán Feladatok és Ügyrendi Bizottság kedden ülésedett, 13 órakor nyilvános és zárt ülést tartott. A nyilvános üléseken azok a napirendi pontok szerepeltek, amelyek a képviselőtestületi ülésen is szerepelnek, így az ott hozott, abban hozott állásfoglalásokat az egyes napindex tárgyalása során fogom elmondani. Egy dolog volt, amiről különfélékbe, illetve kérdések, interpellációk sorában a bizottság tájékoztatást hallgatott meg, vagy igen, a Ferencné Fajta Mária Művelési Központ igazgatója részéről kaptunk egy tájékoztatót, nem másról, mint a város 30 éves jubileumi ünnepségének a előkészületi munkáiról. Én azt kérem, ha egyetért majd a képviselőtestület vele, hogy a képviselőtestületi ülésen is a
különfélékbe, esetleg jó lenne erről a dologról szólni, ha a művelési központ vezető is egyetért vele, olyan mélységben, milyen mélységben eddig jutottunk természetesen. Tehát egy a lényeg, hogy tudja a lakosság, azt mindenképpen fontosnak tartom, hogy igen, készülünk, 30 éves jubileumi ünnepség van, és ezt méltóképpen akarjuk megünnepelni. Zárt ülés keretében is tárgyaltunk. Zárt ülés keretében javaslatot hallgattunk meg a Polgárfürdő utca 3 szám alatti önkormányzat tulajdoni ingatlan rész, magyarul az Andrea vendéglő hasznosításáról irányuló ajánlat elbírálására. A bizottság a javaslatot elfogadta. A bizottság 34 fő részére rendszeres és eseti támogatást állapított meg. 3 fő részére szociális étkezési támogatást állapított meg. 3 fő részére házi segítségnyújtást. 1 fő részére pedig lakásvásárláshoz kapcsolódó eljárási díj megfizetésével támogatja a kérelmezőt. Összességében ennyi volt a bizottság ülésem. Köszönöm szépen. Köszönöm. A szerdai napon ülésezett a pénz- és gazdasági bizottság, a bizottság elnökét, Vincz Attilát kér. Én ugye azzal kezdtem a mondandómat, de megismétlem, saját és átvázott hatáskörben nem hoztunk döntést. Az itt ismertetett, illetve már megszavaztatott napirendi pont szóbeli előterjesztésről volt szó, azt a már általam ismertetett határozatot hoztuk. A többi napirenden szereplő témában pedig a megfelelő előterjesztéskor napirendi pontnál fogom ismertetni a bizottság álláspontját. Az zárt ülés keretében egy témát tárgyaltunk, az Anda vendéglő pályázati elbírálásáról szól előterjesztést, amit szintén majd a megfelelő pillanatban fogok. Köszönöm szépen, akkor most ténylegesen egy óra előkészítő felvezető vita után az előterjesztés tényleges vitáját megnyitom, akinek kérdése van, kérem jelezzen. Igen, Vincze Attila képviselő úr, kér szó. Szeretném megkérdezni, hogy május 5-én polgár és folyás települések földtulajdonosi gyűlésén hangzott el olyan téma, ami polgár önkormányzatát mondjuk érinti. Köszönöm. További kérdések? Nem, kérdések körét lezárom. Igen, hangzott olyan el, azon túl, hogy a kötelező penzumokat mind a két földtulajdonosi kör kapcsán megtettük, amit előír a jogszabály, vetődött fel a polgári gazdák, földtulajdonosok részéről egy olyan igény, amelyet már egyébként korábbi képviselőtestületülése Molnár János képviselő is jelzett. Szükség lenne egyeztetni, tárgyalást folytatni, megoldást keresni és találni közösen, akár hatóságokkal is arra vonatkozóan, hogy a külterületen, a külterületi utak, csatornák környékén, vagy éppen azokban elhelyezett illegális, nagymértékű, nem háztartási, hanem ipari méretű hulladékoknak a feltérképezése után annak a ártalmatlanítása vagy kármentesítése, amihez gépi erő, amelyhez pénz, sok pénz, összefogás szükséges, megtörténjen. Erre én azt a fogadókészséget jeleztem, hogy amennyiben a gazdáknak a meghatározó köre, hisz itt is elég színes a érintetti kör, ezt kezdeményezi, az önkormányzatunk és az érintett hatóságok, legyen ez vízügyi hatóság, vagy éppen kormányhivatal bevonásával készek vagyunk ennek a problémának a megtárgyalására, esetleg a megoldás felé közös akarat, cselekvés, pénzügyi forrás biztosítása vonatkozásában partnerként gondolkodni. Ez a kezdeményezés elhangzott, megtörténni még, hogy ez a fórum, ez a problémát kitárgyal és a megoldást kereső összevetel még időpont egyeztetés előtt áll, még ez nem történt meg, de jelentőséggel bírt, sőt ennek a tanácskozásnak ez volt majdnem a legsúlyosabb, legfontosabb témája, a elfogadott földtulajdonosi beszámolók elfogadása, megtárgyalás elfogadása mellett. Képviselő úr. Köszönöm.
Más kérdés nem hangzott el, folytatjuk a véleményekkel, észrevételekkel első napi rendi pont keretében. Nincs ilyen, akkor döntéshozatalt kezdeményezek, aki egyetért a polgármester jelentésben foglaltakkal, a leírtakkal, az itt a szóban elhangzott kiegészítésekkel, a kérdés adott válaszokkal együtt, egyetért vele, kérem készfeléssel jelezze. Egy hangunknak látom, ellene is tartózkodó szavazat nem volt, megállapítom, hogy a képviselő testület 8 fő támogató szavazattal elfogadta a polgármesteri jelentést. Folytatjuk a második napi rendi pont tárgyalásával. Ez az előterjesztés polgárváros önkormányzatának 2022 évi, az előző évi költségvetésének beszámoló előtti utolsó rendeletmódosítását tartalmazza. Polgármester előterjesztésében, előkészítésében dr. Sivákon itt a jegyzővállalt meghatározó szerepet segítségére volt Kosina Mária iroda vezető és Vámosi Sándor Anna Mária irodavezető helyettes. Megtárgyalta mind a két bizottságunk, az előkészítők felé fordulok, hogy szükséges-e valamilyen szóbeli kiegészítés vagy felvezetés, indoklás, pontosítás, jelzik, hogy nem. Így a bizottsági álláspontok ismertetésére kerüljön sor. Elsőként a Humánfatok és Ügyneti Bizottság álláspontja. Tisztelt Képviselőtestület, bizottságunk megtárgyalta, és a rendelet módosítással egyetért és elfogadásra javasolja a képviselőtestületnek. Köszönöm szépen, a pénzügyi és gazdasági bizottság elnökét kér. A rendelet módosítására vonatkozó tervezetet elfogadásra javasoljuk a képviselőtestületnek. Köszönöm szépen az előterjesztés tárgyalás vitáját. Megnyitom, akinek kérdése van, kérem, jelezze. Kérdést nem látok. Vélemény, észrevétel, javaslat esetleg. Ilyet sem érzékelek, a polgármester rosszul lette, és reméljük, hogy akkor segít valaki odakint neki. Döntéshozatal kezdeményezek, a rendeletmódosítást elfogadja, kérem készfeléssel szavazon erről. Egyhangúnak látom, ellene tartózkodó szavazat nem volt, megállapítom, hogy a képviselő testület 7 fő támogató szavazattal elfogadta a rendeletmódosítást, a döntéshozatal pillanatában alpolgármester úr nem tartózkodik a alpolgármester azt, hogy nem tartózkodik a teremben. A hármas számú napi rendi pont tárgyalását kezdeményezem, amely beszámoló polgárváros önkormányzatának 2022 évi költségvetés teljesítéséről. Polgármester az előterjesztő, előkészítésében dr. Sivák Anita jegyző irányította csapat járt el, Kosina Mária irodavezető, Vámosi Sándor Anna Mária irodavezető helyettes, Baráth Zoltánné intézményvezető helyettes, Csibi Lajos intézményvezető, Ferencné Fajta Mária intézményvezető, Tóth Árpádné intézményvezető. Megtárgyalta és véleményezte a képviselőtestület két szakmai bizottsága és a polgári idősügyi tanács is. Az előkészítők felé fordulok, kíván-e szóbeli felvezetést vagy pontosítást tenni az anyag készítői stábja? Nem. Akkor a bizottsági álláspontok ismertetésére kerül sor. Elsőként a Humánfatok és Ügyneti Bizottság álláspontját Stuba József ismerteti. Tisztelt képviselőtestület, bizottsági megtárgyalt az önkormányzat 2022 évi költségvetésének teljesítéséről szóló beszámolót. Összességében a beszámolót elfogadta, és a rendelettervezet is elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Köszönöm. A pénzügyi és gazdasági bizottság is megtárgyalta az anyagot, a bizottság elnökét kérem. Bizottságunk a önkormányzat 2023. évi zárszámadásáról szóló rendelettervezetet. A 22 önkormányzat 2022. évi zárszámadásáról szóló rendeletet elfogadásra javasolja a képviselőtestületnek. Köszönöm szépen. Ezt az előterjesztést megtárgyalta a polgári idősügyi tanács is, a tanács képviseletében Sánta József ismerteti az álláspontot. Az idősügyi tanács megtárgyalta a beszámolót, elfogadta és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen, az előterjesztés vitáját megnyitom, akinek kérdése van, kérem jelezze.
látok kérdést, vélemény, észrevétel, esetleg valamilyen javaslat, megjegyzés. Rendben, a bizottságok véleményére is alapozva, talán ez feltételezhető. Ha nincs ilyen szólás igény, akkor egy döntéshozatalt kezdeményezek, aki a költségvetési rendelet teljesítését, a beszámolót elfogadja, kérem készfeléssel szavazon erről. Egy hangulat látom, ellene is tartózkodó szavazat nem volt. Megállapítom, hogy a képviselő testület hétfő támogató szavazattal a 2022 évi költségvetési rendeletről készült beszámolót elfogadta. A négyes napi rendi pont tárgyalását kezdeményezem, amely javaslat a gyermekjóléti és gyermekvédelmi feladatok 2022 évi átfogó értékelésére. Előterjesztője a polgármester, előkészítésében dr. Sivák Anita jegyző irányításával részt vett, Andorkó Mihályné irodavezető, Tóth Árpádné intézményvezető, Peténi Molnár Éva intézményvezető és Csibi Lajos intézményvezető. Ezt az előterjesztést a Humánfaluk és Ügyneli Bizottság tárgyalta meg és véleményezte. Az előkészítők felé fordulok, hogy kívánnak-e valamilyen felvezetést, szóbeli kiegészítést vagy pontosítást tenni. Jelzik, hogy nem, akkor a véleményezést a Humánfaluk és Ügyneli Bizottság ellátta. A bizottság elnökét kérem az álláspont ismertetésére. Tisztelt képviselőtestület, bizottságunk megtárgyalta az előterjesztést, és egyetlen egy írásbeli javítás volt, amit tulajdonképpen az előterjesztő el is mondott kezdeményezett, mégpedig az első oldalon, ugye nem 2021 évi helyzetértékelés, hanem 2022 évi helyzetértékelésről van szó. És sajátos helyzet, hogy az esélyegyenlőségi programot nem ezzel egy időben, hanem esélyegyenlőségi programot, egy tervezetet majd a következő testületi ülésen tárgyaljuk. Ez anyag bár része, de ettől függetlenül természetesen nagyon fontos előterjesztés, mert a gyermekekről van szó, a gyermekek védelméről. A bizottságunk elfogadta az előterjesztést, és elfogadásra javasolja a képviselőtest. Köszönöm az előterjesztés tárgyalási vitáját. Megnyitom, akinek kérdése van, kérem jelezze. Igen, Vince Attila képviselőtársunk, kér szó. Én másik előterjesztésben határozottan nem emlékszem, hogy le van írva, hogy 2022-ben gyermekszületés nem történt polgáron. Az lenne a kérdésem, hogy a összlakosság létszáma az előző évinél 38 fővel kevesebb, a gyermekek létszáma 27 fővel emelkedett a tavalyi évhez képest. Nagy valószínűséggel szülőkhöz kiadott, nevelőszülőkhöz kiadott gyermekekről van itt szó az emelkedés kapcsán? Kérdéseket összegyűjtjük. Van-e még valakinek kérdése? Nincs, kérdési körét lezárjuk. Tudunk-e a kérdésre választ adni? Arra szeretném kérni képviselőt, hogy tegye meg, hogy még egyszer elmondja a kérdést, mert pont az anyag érintettje. Egy másik előterjesztésben egyértelműen le van írva, hogy polgáron 2022-ben gyermekszületés nem volt. Gyermeknek anyakönyv, születési anyakönyvi kivonat, kiadása nem történt. Ez a pontosabb. Ez a pontosabb. Így van, oké. Tehát ezért kérdezem, hogy itt a 27 fő, ez 27 fővel emelkedett a tavalyi évhez képest, ez akkor még azt jelenti, akkor újra fogalmazva a kérdést, hogy ennyien születtek máshol, vagy azért 27 fővel több a gyermekek létszáma, mert sok a nevelőszülőhöz kiadott gyermek. Kérdés így világos? Így világos. Akkor így a választ is megkapjuk. Tisztelt képviselőtestület, a másik előterjesztés csak a helyben történő anyakönyvezésnek a számát, azaz nullát tartalmaz. Ez azt jelenti, hogy a településünkön nem született gyermek helyben. Minden gyermek máshol születik, nyilván itt nincs szülő otthon, kórház, egyebek, mint régebben, és a 27 fő emelkedés az a születések számából következik. Illetve van egy-két beköltöző család is, úgy, ahogy mondjuk. Kérdésre a válasz képviselő úr, köszönöm szépen. Elfogadta.
A véleményekre térünk át, akinek véleménye, javaslata, kérése van, jelezze. Tervezel valaki hozzászólást? Nem látok ilyen igény, döntéshozatalt kezdeményezek. Aki a javaslatot, a javaslathoz kapcsolódó határozati javaslat két pontját támogatja, kérem készmeléssel szavazon erről. Egyhangúnak látom, ellene is tartózkodó szavazat nem volt, megállapítom, hogy a képviselőtestület hétfő támogató szavazattal elfogadta a gyermeki jólét és gyermekvédelmi feladatok átfogó értékelésére készült előterjesztést. Az ötös napi rendi pont tárgyalásával folytatjuk a munkát. Ez javaslat polgárváros önkormányzatának szociális szolgáltató központja alapító okiratának a módosítására. Előterjesztője a polgármester előkészítője, dr. Sivák Anita jegyző, segítségére volt Molnár Jánosné vezető főtanácsos és Tóth Árpádné intézményvezető. Ezt az előterjesztést a Humánfatok és Ügyneri Bizottság tárgyalta meg. Előterjesztőként annyit mondhatok, egy nagyon egyszerű feladatnak kell eleget tennünk, jelezte a hatóság, hogy a dokumentumokban a Szociális Konyha és Idősek Háza elnevezés kerül még feltüntetésre az intézménynél, mivel ilyen nem működik, hogy idősek háza polgármester kéretik kivenni belőle. Ezt a döntést viszont a képviselőtestület tudja megtenni, hisz az alapítókörök módosítása kizárólagosan képviselőtestületi hatáskör. Erről van tehát szó benne, amely előterjesztést a Humánfatok és Ügyneri Bizottság megtárgyalt és véleményével segíti a döntéshozatalt. Igen, javasoljuk a határozati javaslat elfogadását. Köszönöm szépen, az előterjesztés vitáját megnyitom. Van-e valakinek kérdése? Igen, Vince Attila képviselőtársunk, kér szó. Én értem a hatóságnak a problémáját, hogy nincsen idősek háza, az valóban nincs, de idősek nappali ellátása van polgáron. Nincs? Van, de az más. Van egy olyan hely, ahol beszoktak járni, mosni, tisztálkodni, közösségi életet élni. Az pedig ott van a szociális konyha épülete melletti részen, nem? Párbeszéd, mert tudunk nem, én csak válaszolni. Én föltettem a kérdésemet. Tudunk rá válaszolni. Igen, a kérdés világos, jó van ez így. Jól van így, mert a helyes elnevezése a megerősít benne biztos Dohány László, hogy idősek nappali ellátása, ami polgáron működik, tehát nem az idősek háza, hanem jogszabály szerint idősek nappali ellátása. És gondolom ez szerepel az alapító okiratukban, helytelenül van benne az idősek háza. Képviselő úr? Akkor a kérdésnek az elejét lehet, hogy nem tetszett érteni. Vagy nem tetszett tudom. Hát ezért kérdeztem, hogy miért nem nappali ellátásnak, vagy ellátóhelyiségnek hívjuk azt a helyiséget, ahol vannak az idősek napközben, amikor ilyen funkció, pontosabban tevékenység van. Bele van fogalmazva méghozzá 102031-es kódszámmal. De nem probléma, ez csak kérdeztem, hogy én tudomásul veszem a kérdést, ott választ elfogadom, csak ezért kérdeztem meg, hogyha egyszer van nappali ellátás, mint tevékenység benne, akkor miért nem lehetett mondjuk nappali ellátó helyiségnek nevezni ezt. De tudomásul veszem azt is, csak olyan furcsa, hogy a szociális konyhába mennek a... Jó, nem érez ennyit. Örülök, hogy képviselőtársunk megnyugtatta önmagát is, bennünket pedig nem zaklatott fel nagyon. Nálam ez a kormányzati funkciószám egy külön műfaj, amit nem mindig a logika és a józanész alapján kell nekünk értékelnünk, de akinek ez a dolga, annak a jogszabályi előírásoknak megfelelő módon kell ezt elénk hoznia. Én is úgy láttam, hogy az idősök napi ellátása itt van egy kormányzati funkciószámmal, az pedig, hogy egy olyan kormányzati funkciószám volt, ahol szociális konyha és idősek házon, arról az idősek házát le kellett vennünk, mert csak szociális konyha van. Ennyit értettem belőle, ezt próbáltam felvezetni is, de egy kicsit megbonyolítottuk az értelmezést. Kérdezem, hogy ezt a határozati javaslatot, ezt a döntést meghozhatjuk-e elegettéve a kormányhivatal hatósági főosztályának, ebbéli nagyon szigorú elvárásának. Ha igen, akkor én ezt döntésre fogom vinni. Aki a határozati javaslatban foglaltakat elfogadja, avval egyetért, kérem készüléssel szavazon erről.
Egyhangúnak látom, ellene tartózkodó szavazat nem volt. Igen. 8 fő szavazattal fogadtuk el a határozati javaslatban foglaltakat. Jegyzőkönyv számára kérem rögzíteni, hogy alpolgármester asszony újra a döntéshozatal résztvevője. 6-os napirendi pont tárgyalása következik, ez javaslat a Hajdúsági Völgyegazdálkodási Nonprofit Kft. Társasági szerződésének módosítására. Polgármester az előterjesztő előkészítésében dr. Sivák Anita jegyzőként vett részt, mind a két bizottságunk megtárgyalta. Annyit szeretnék előterjesztőként, felvezetőként mondani, hogy a Hulladékgazdálkodási Nonprofit Kft. Vezetője, ugye Kati Zsigmond úr egy levélben fordult valamennyi érintett polgármester felé, hogy a cégbíróság jelezte neki, hogy a cég alapdokumentumában, a társasági szerződésben helytelenül szerepel egy közhasznúsági jogállás, illetve a könyvvizsgálónak a székhelyében bekövetkezett változást nincs átvezetve, és ennek a két, kizárólag ennek a két körülménynek a megváltoztatására hívta fel a figyelmet, ő pedig nyilván nem tehát más, mint minden település, érintett település önkormányzatának képviselőtestületi döntését kéri ennek a két változásnak a átvezetéséhez, hisz ez képviselőtestületi hatáskörben szereplő döntés. Ennek tettünk eleget, az egyébként a társasági szerződés korábbi változatát, annak tartalmi elemeit mi nem vizsgáltuk, ezt a két körülményt viszont elfogadásra javasoljuk a képviselőtestületnek. A humánfajok és ügyrendi, illetve mind a két bizottságunk ezt megtárgyalta, elsőként a humánfajok és ügyrendi bizottság tárgyalt erről. Tisztelt képviselőtestület, bizottságunk megtárgyalta, a szerződés tervezetét támogatja, leírtak szerint, és a szerződés módosításával pedig a leírtak szerint egyetért. Köszönöm. A határozati javaslatot javasolja elfogadni. Köszönöm szépen, a pénzügyi és gazdasági bizottság is tárgyalt erről, a bizottság véleményét Vince Attilától, a bizottság elnökétől kérem. Hát az imént elmondottak alapján a bizottság elfogadása javasolja a képviselőtestületnek a határozati javaslatot, de azért nem bírtuk megállni, hogy ne hívjuk fel a figyelmet arra, hogy egy ilyen szerződésben a társaság vagyoni viszonyai nem éppen odaillő, mikor az társaság, tehát ha már egyszer módosítás van éppen folyamatban, akkor esetleg jelezzünk, hogy ezt nem ártana helyesen leírni. Meg hát volt egy kérdés, amire aztán nem kaptunk választ végül is. Illetve nem kérdés, volt csak egy felvetés, hogy olyan furcsa részek is vannak benne, hogy ha a tag az üzlet részét házastársi közös vagyonból szerezte, így kezdődik. A fenti bekezdésben foglaltakat megfelelően alkalmazni kell abban az esetben is, ha a házastársi közös vagyon megosztásáról a házastársak az üzletrész vonatkozásában megállapodtak. Tehát nem értettük, hogy ennek milyen aktualitása van egy olyan társasági szerződésben, ahol önkormányzatokról beszélünk, és ezek a tagok, de mi ezt tudomásul veszük, csak felhívtuk a figyelmet arra, hogy ezeket nem ártana megnézni. Nem hozomány. Köszönöm. Inkább hozott anyag, így tekintenénk, amelyben lehet, hogy még a jogi munkadíjért nem kellően dolgozott meg az, aki ebben foglalkozott. Valószínű, hogy átvett egy ilyen sablont, és abban benne maradtak önök is, aminek semmilyen relevanciája nincs, ami egyébként feltállításul az önkormányzati rendszerünk között. De ez legyen a társaság cégvezetőinek, Kati Zsigmond úrnak a problémája, amikor egy ügyvédi társaság által elfogad ilyen anyagot, lehetett anyagot, és fizet is érte. Ami feladunk annyi, tehát, hogy ezt a két pontosítást akceptáljuk, elfogadjuk, és így ebben a cégbírósági elvárásoknak is előket tud tenni a társaság. A bizottsági álláspont, tehát ezen anomáliák mellett is egy támogató, elfogadó, azt én meg tudom ígérni, hogy ezt jelezni fogom a cégvezetőnek, hogy azért a mi bizottságunk és ebben a képviselőtestületünk igényesebb egy ilyen társasági szerződés tartalmi elemeinek és egyébként precízebb megfogalmazásainak a vonatkozásában. Ezen bizottsági álláspontokkal figyelembe véve nyitom meg a vitát, akinek kérdése van, kérem, jelezze. Kérdést nem látok, vélemény, észrevétel, javaslat. Ilyet sem érzékelek. Aki egyetért avval, hogy ez a társasági szerződés ezen két ponttal változon, amire utaltunk,
ez szerepel a határozati javaslat elfogadásakor, elfogadásában, kérem készítéssel jelezze. Egyhangúnak látom, ellene tartózkodó szavazat nem volt, megállapítom, hogy 8 fő támogató szavazattal elfogadtuk a szerződés módosítását. A hetes napi rendi pont tárgyalása következik. Ez beszámoló a polgári polgármesteri hivatal 2022 évi tevékenységéről. Előterjesztője dr. Sivák Anita jegyző. Előkészítésében szerepet vállalt a jegyző mellett Andorkó Mihályné irodavezető, Kosina Mária irodavezető, Kisné Barta Piroska irodavezető és Molnár Jánosné vezető főtanácsos. Megtárgyalta és véleményét hozza a testületülésre a Humánfajok és Védelmi Bizottság és a Pénzügyi és Gazdasági Bizottság is. Az előterjesztőhöz és egyben előkészítőkhöz fordulok, hogy szóbeli felvezetést, valamilyen pontosítást vagy kiegészítést a megkapott anyaghoz kívánok-e tenni. Igen, köszönöm. Jegyző asszony, parancsoljon. Tisztelt képviselőtestület! Magyarország helyi önkormányzatairól szóló törvény szerint a polgármester irányítja és a jegyző vezeti a polgármesteri hivatalt. Ez a tény a hivatal SMS-ben is megtalálható többek között, tehát itt felhívnám a figyelmet arra, hogy a jegyző esetében a hivatal irányítása az nem egy klasszikus irány, vagy egy vezetése, nem egy klasszikus vezetői feladat, a polgármester úrral együtt kell működnünk és vezetnünk a hivatalt. A 2021-es év a Covid-dal terhelt volt még, 2022-ben pedig elmondható, hogy az energiaárak emelkedésével kapcsolatos feladatok terhelték a hivatalt. A hivatal személyi összetételére kitérve, 2019-es struktúrát nézve 23 fő volt még a hivatal foglalkoztatásában, 2023-ra, tehát napjainkról beszélek, ez 22 fő. És nem tudom azt mondani, hogy ez a tendencia javulóban van, hiszen azt érzékelem, hogy a közigazgatás már nem olyan vonzó a fiatalabb generáció számára. Elmondható az is, hogy a hivatal korfája az inkább már a nyugdíjba vonuló korosztály felé tendál, így meg kell próbálnunk olyan eszközöket bevezetni, amely ismét szimpatikusabbá vagy vonzóvá teszi ezt a pályát. A hivatali feladatokat értékel némi jegyzői szemmel elsőként. Számomra a hivatal jegyzőként a hivatal feladatait három részre tudnám osztani. Egyrészt a munkaterv szerint a képviselőtestülettel való együttműködés, melyet ugye januárban elfogadunk, ütemezünk képviselőtestületi üléseken, akár jogszabály által, illetve egyéb feladatokat hozunk a képviselőtestület elé, majd a döntés kapcsán ismételendő keletkezik a hivatal részéről. A második feladatkörbe sorolnám az államigazgatási hatósági feladatokat, mely a napi munkánk zömét teszi ki. Majd harmadrészt megjegyezném, hogy jegyzőként munkáltató is vagyok, hiszen 21 főnek a munkáltatója vagyok. Itt fontos azt kiemelni, hogy egyre nagyobb figyelmet kell fordítanunk arra, hogy a jelenlegi szakképzett, szakmaisággal rendelkező kollégákat itt tudjuk tartani, és meg tudjuk azt a folyamatot állítani, hogy a versenyszféra elszívja a jelenleg még itt dolgozókat. A 2022-es év tekintetében a hivatal munkavégzéséből kiemelnék egy pár feladatot, ami pluszt jelentett ebben az évben nekünk. A hatósági iroda tekintetében a 2022-es év főleg a Humán Bizottság asztalán landoló rengeteg lakossági kérelmet jelentette, mely az áremelkedések következtében jelentkezett, és erre én úgy gondolom, hogy próbáltunk megoldást találni és empatikusan reagálni ezen igényekre. A műszaki iroda 2022-es évben felmerült többlet feladatait a több generációs lakóházak hatósági bizonyítványának kiadása jelentette. Ez egy új elem volt, ami megjelent. Itt a kollégáknak ki kellett menni, helyszíni szemlét tartani,
és egy hatósági bizonyítványt kiadni. A pénzügyi irodán ez az év elmondható, hogy olyan feladatot hozott, amivel korábban még nem találkoztunk. Konkrét energiaszakértővé kellett avanzsálnia egy kollégának, aki az áremelkedések kapcsán a számlákat, a pódazonosítókat, különböző nyilvántartások felvezetését végezte, és a műszaki irodán zajló közbeszerzésekkel együttműködve kellett jó döntéseket hozni. A titkársági feladatok sem csökkentek, hiszen kolléginát bíztattuk, hogy kisebb pályázatokat adjon be, működjön közre ezekben a kisebb pályázatokban. Elmondható, hogy sikerrel történtek ezek a pályázatok. Legutoljára idén a TESZED pályázatot koordinálta le kolléginánk, illetve nem szabad elfelejteni, hogy a 2022-es év az egy választással, illetve népszámlálással volt terhelt. Összességében elmondható, hogy a hivatal működése zavartalan volt, és itt szeretném megköszönni a kolléginánknak az önzetlen munkavégzésüket, amit ebben az anyagban is láthatunk. Köszönöm szépen! Bizonyára a férfiak is benne vannak ebben, azért nem csak a kolléginák. Igen, köszönöm szépen, polgármester úr, természetesen nekik is. Köszönöm a munkavégzésüket. Köszönöm, polgármester. Köszönöm szépen! A kiegészítést és következzen a bizottsági álláspontok is a Románfatok és Ügyenek Bizottság elnökét. Tisztelt képviselőtestület, a bizottságunk megtárgyalta, mint minden évben, ugye a hivatal tevékenységéről szóló beszámolót, és javasolja a képviselőtestületnek ezt a beszámoló elfogadást. Köszönöm a pénz- és gazdasági bizottság elnökét, Szabivát kérem. Bizottságunk is megtárgyalta, elfogadta és elfogadásra javasolja határozati javaslatot a képviselőtestületnek. Köszönöm szépen az előterjesztés tárgyalási vitáját. Megnyitom, akinek kérdése van, kérem jelezze. Tervez-e valaki kérdést felvetni, megfogalmazni, információt kérni valamely eleméről? Akkor átfordulunk a véleményekbe, észrevételek, ajánlások, javaslatok, figyelemfelhívások. Meccsei Dezső képviselő úr, kérsz szót. Köszönöm szépen, polgármester úr. Hát először is elismerő szavakkal szeretem illetni magát az előterjesztést, mert évről évre mindig pallérozzuk ezt az előterjesztést, és úgy látom, hogy már szinte tökéletes, nem is nagyon lehet tovább, mert terjedelmében is egy jól áttekinthető és olvasmányos darab, nem is tudom, hiszen csupa kiválósága az előterjesztő is, és a létrehozó is, úgyhogy én azt gondolom, hogy ettől már tényleg jobbat nem igen nagyon lehet alkotni, nem túl terjedelmes, de mégis tartalmazza azokat az elemeket, ami alapján megismerhetjük a polgármesteri hivatal működését. Kiemelném azt a részt, amellett, hogy nagy elismeréssel szólok azokról, akik ebben a helyzetben is állják a sarat és dolgoznak minden nap a polgármesteri hivatalban, hogy jól látja a jegyző ezt a problémát. Az elsődleges munkaerőt a piaci piacgazdaság borzasztó árgusszemekkel figyeli ezeket a nagy teherbírású, kvalifikált munkaerőket, jellemzően hölgyeket, de ide sorolnám az urakat is, és jobbnál jobb ajánlatokkal bombázzák őket, és bizony-bizony arra biztatom saját magunkat is, hogy amennyiben forrásunk van rá, és lehetőségünk van rá, akkor a dicsérő szavak mellett pallérozzuk őket egy kis csengő forintokkal is, hogyha lehetőségünk van, és a megfelelő munkahelyi légkör megteremtésével talán még van remény arra, hogy azt a magot megtartsuk, ami előre viszi, és mindennapok feladatait, és a mindennapok feladatait megoldja ezután is a hivatalban. Köszönöm szépen! Köszönöm. További képviselői vélemények. Igen, Struba József képviselő úr. Nagyon röviden, tisztelt képviselő testület. Tanult kollégámmal teljes egészében egyetértek, amikor arról beszélt, hogy egy jó előterjesztés van a kezünkbe. Emlékszünk még arra, amikor 40-50 oldalas
meg néha még több mozogás előterjesztések voltak ebből az ügyből kifolyólag, tehát a hivatali munka végzése során. Nem mondom azt, hogy kevesebb munka van, és azért kevesebb a... Bár bizonyos szempontból kevesebb feladatok vannak, vagy kevesebb hatáskörök vannak, azzal együtt azért ezzel nincs összhangba, hogy sikerült valóban rövidebb beszámolót csinálni. Ebből a beszámolóban tulajdonképpen minden olyan dolog benne van, ami a hivatal munkáját érinti, a hivatal tevékenységét. Egy-két dolgot mondanék ez ügyben. Az egyik az, hogy mi is igazolja legjobban azt, hogy egy hivatal hogy működik, milyen a szakmai munka. Az többek között ugye a második oldalon olvasható, hogy a törvényességi felügyeleti főosztály tulajdonképpen a önkormányzat döntéseivel kapcsolatosan egyetlen egy alkalommal, tehát kifogást, vagy egyetlen alkalommal volt más véleményen, magyarul törvénysértést állapított meg, amit mi teljesen természetesen előre tudtunk. Tehát úgy olyan döntést hoztunk, amivel próbára tettük tulajdonképpen a törvényességi felügyeletet is. Nincs ezzel semmi gond. Ennyi hibája legyen a jövőben is tulajdonképpen a hivatalnak. A másik dolog, ami szintén fontos, és itt Mecsei Dezső képviselőtársam szólt is róla, hogy bizony rettenetesen nehéz a nyugdíjba vonuló vagy pályai elhagyó munkatársakat pótolni. Itt ezeknek a munkáknak, az itteni szakmai munkának a túlnyomó többsége felsőfokú végzettségű munkatársat igényel. Felsőfokú végzettségű munkatársat ilyen pénzért, ennyi összegért nem lehet itt tartani. Tehát nem akarok én most hasonló példát vagy analógiát megállapítani a pedagógusokkal kapcsolatban, de hogy ott is megtörténik ez a drámai helyzet, hogy nem lesz pedagógus, és egy egész generációt fogunk elveszíteni, amikben ugyanez a helyzet alakul ki, ha nem figyelünk oda. Annyi a különbség, hogy ameddig a pedagógusok dolgában az állam dönt, az állam ad vagy nem ad, addig mi, az önkormányzat, a mi dolgozóink, a mi szakmai apparátusunk részére állapítunk meg, adunk is, és igyekszünk, és én a jövőben is azt javaslom a képviselőtestületnek, hogy igenis a jó szakemberek megtartása érdekében, a nyugdíjba vonuló pótlás érdekében olyan személy alapbért állapítsunk meg, vagy olyan bérrel támogassuk ezt a munkát, amilyet az a munka megérdemel, és azért tegye meg mindent a képviselőtestület. Úgy készítse el a éves költségvetését, hogy sajnos ameddig ugye nem társunk az állam, saját magunk segítsünk magunkon, és hogy megfelelő valóban kiváló munkára dolgozzon állunk, mint ahogy itt is történik. A részletező, a előterjesztés, a szervezeti struktúrával foglalkozva, stb. Itt én megjegyezném, hogy miután 2015 volt a szervezeti struktúra utolsó megállapítása, azóta tulajdonképpen ugyanebben a struktúrában. A feladathoz igazodóan az új elvárásoknak megfelelően én arra biztatom a vezetést, hogy igen, ha szükséges ebbe, akkor igenis a szervezeti struktúrához is hozzá kell nyúlni, ahhoz, hogy ez a munka még jobb, még hatékonyabb, még szervezettebb legyen. Tehát én erre semmi kivetni valót nem látnék. Összességében azt tudom mondani, hogy nem véletlen, hogy a bizottságülésen elég sok észrevétel, javaslat, vélemény hangzott el. Ezek az észrevételek, vélemények, javaslatok összhangban voltak a beszámolóval, a leírtakkal, meg a szellemiségével is. Úgyhogy én javaslom a képviselőtestületnek ezt az előterjesztést elfogadni, és a
munkát pedig mindenkinek megköszönni. Köszönöm szépen. Köszönöm. További vélemények. Vince Attila képviselő úr következik. Rövid leszek, így kezdett kollégám a mondandóját. Én tényleg rövid leszek. Ez az anyag, ami itt van előttünk, ez egy közös munkának az eredménye. Nem mi csináltuk, de mi kértük a mi kéréseink, instrukcióink alapján, aztán elkészítették, és valóban ezért lett áttekinthető, érthető, és nem litánia. Kívánom, hogy ez továbbra is így legyen, és szeretnék csatlakozni ahhoz a kéréshez, hogy szeretnék egyszer egy ilyen áttekintést kapni, mondjuk a jegyzőasszonytól, hogy van-e olyan elképzelése, hogy a csökkentett létszámmal igaz, hogy kevesebb a feladat, igaz, hogy más a struktúra, igaz, hogy más jellegűek a feladatok, az is igaz viszont, hogy lényegesen kevesebb a létszám. És ha ez a létszám netán még csökkenne, akkor erre lépni kell, és az, ha másképpen nem, akkor úgy, hogy át kell struktúrálni a feladatokat, és egy új szervezeti sémát kidolgozni, ami esetleg rugalmasabban tudja ezt kezelni. Köszönöm a 2022. évi munkát, és elfogadásra javaslom a beszámolót. Köszönöm. További képviselői vélemények? Szerintem én magam is élhetek most avval a kiváltságos helyzet, hogy nem én vagyok sem az előterjesztő, sem az előkészítő, így, mint akár egy bármely képviselőtársam megszólalhatok, bár az én helyzetem sajátságos. Sajátságos. Hisz polgármesterként, a képviselőtestület egyik tagjaként azt az anyagot, amelyet a jegyző készített el, hivatalvezetőként az ő apparátusának a munkájáról beszámolva, azt én magam is kíváncsian vártam és olvastam, hogy miképpen felel meg azoknak a hát alig leplezett korábban megfogalmazott elvárásoknak, hogy ez olyan tartalmú és terjedelmű legyen, amelyből egy képviselőtestületi tag meg tudja ítélni saját tapasztalatai, személyes benyomásain túl, hogy a hivatalban milyen munka történik. Ezért ennek az elvárásnak ez az anyag eleget tett, és valóban nem a kincstári ellenőrzés, meg az állami számvevőszéki igényességgel, mélységgel készült ez az anyag, majd nekik olyat kell készíteni. Nekünk pedig ilyet, amelyben ezt meg tudjuk ítélni. És amelyből látszik is, főleg a jegyzőnek a felvezető gondolatai, hagy hivatkozza meg, hogy borzasztó nagy kihívás ma köztisztviselőként dolgozni. Általában is, de az önkormányzati hivatalokban meg kivált kép, hisz van különbség, különbözőség, megkülönböztetés, elismerésben, egzisztenciában, jövedelmezőségi lehetőségben, számomra egyébként nem elfogadható módon kormánytisztviselő és önkormányzati tisztviselő között. Ezt egyébként a szakmai szervezetek kapcsán folyamatosan felvetjük, hogy az nincsen rendjén, hogy ugyanazt a tudást, ugyanazt az elvárást és felelősséget igénylő pályán, csak abból az egyetlen egy jogból kifolyólag, hogy úgy döntött a kormányzat, mert ehhez joga van, hogy bizonyos feladatokat kormányzati befolyás alá tesz, és ebben együtt a korábban az önkormányzatnál dolgozó munkavállalat is vitte magukkal, ettől az egy körülménytől függően megkülönbözteti az ebbéli munka teljesítmény minőségét. És hát valóban úgy van, én is avval értek egyet, hogy egy biztos a folyamatos változásnak, új kihívásoknak való megfelelésnek a kényszer, ami jellemzi az elmúlt éveket, az előbb említett jövedelmi, megélhetési bizonytalanságok közepette, ami valóban nincs rendjén, hogy a közféra működtetője, legfontosabb befolyásolója az állam, nem becsüli és nem is ismeri úgy kellő módon el a közféra valamennyi ágát, valamennyi szegmensét, valamit kiváltságosan kezel, valakit pedig elhagy, magára hagy, vagy esetenként még bizonyos döntéseivel hátrányba is hoz, és ez azt kell, hogy mondjam, az önkormányzatok világa, az önkormányzatok munkáját, döntéseiket megvalósító, teljesítő hivatalok és önkormányzati köztisztviselőkre vonatkozik. Mi sem bizonyítja ezt jobban, hogy több mint egy évtizede változatlan az ő jövedelmüket befolyásoló kormányzati finanszírozási séma,
ezt mindig szóvá tesszük, és ahol nincs arra igény, nincs arra, nem igény az lenne, nincs arra mód és lehetőség, hogy ettől eltérjen, ott bizony nagyon nehezen lehet egyáltalán már munkaerőt is, nem jó munkaerőt, csak munkaerőt találni. Mi erre törekszünk azért az elmúlt években, hogy ez a ez a munkavállalói kör a mi döntésünkkel is esetenként megfeszítve magunkat térjen el attól a illetmény táblától, ami alapján hát borzasztó nehéz lenne már itt tudni munkatársakat, de ebben még van tennivalónk, és remélem majd egyszer a kormányzat is felismeri azt, és ezt helyettünk megteszi rendszer szinten, hogy ezt kezeli majd. És ebben összefüggésben valóban egyetértek avval, hogy nagyon nehéz a lelket tartani csak szép szavakkal az apparátusban, amikor itt a környezetünkben a piaci szféra oldaláról folyamatos csábítás, vagy éppen munkaerő elszívó hatást érzékelünk. Ennek az elmúlt hónapokban is tapasztaltuk történéseit, és valóban nagy feladat, nagy kihívás a jegyző számára, hogy az önkormányzati törvényben rögzített feladatokat, a testület által előírt, elvált feladatokat avval az apparátussal teljesítse. Úgyhogy egyfelől tiszteletben tartsa a jogszabályokat, másfelől pedig a képviselőtestületi igényeket, elvárásokat is teljesítse. És hogyha ez az elmúlt években folyamatos változások, új kihívások keletkeztek, akkor nem lehet azt mondani, hogy 2015-ben az akkori viszonyok között jónak gondolt struktúra kőbe van mésve, merev és megváltozhatatlan konstrukció. Ezért én egyetértek azokkal, akik ezt a felvetést tették, hogy az új helyzethez, új kihíváshoz, új körülményekhez szükséges változtatásokat tegye meg a jegyző, adjunk ebben felhatalmazást, adjunk ebben biztatást, hogy ezt dolgozza ki koncepciójában, mutassa be, és a képviselőtestület tagjai az elmondottakból fakadóan azt gondolom, hogy fogják ezt akceptálni és támogatni is. Egy mondatot csak, hogy ez sem legyen elvarratlan. Valóban sajátságos jogviszony létezik polgármester és jegyző között. A polgármester irányt szab, elveket, koncepcionális kérdéseket, stratégiákat mond, a jegyző pedig ennek a végrehajtója, apró pénzre váltója saját maga szaktudásával, felkészültségével, munkáltató joggyakorlásával, amelyben a hivatali létszám egy arra alkalmas végrehajtani képes struktúrában kell, hogy működjön. Én ennek a képviselők által is megfogalmazott felvetésnek támogatója leszek, és arra biztatom a jegyzőt, megismerve most már azt az örökös struktúrát, amit 2-3 éve működtet, hogy akár a saját elképzelése és saját javaslata is figyelembevételével hozza a következő időszakra az önkormányzat, a polgármesteri hivatal struktúráját, működési gyakorlatának a változtatására, megújítására vonatkozó elképzelést. Hát ilyen gondolatokkal én is azt gondolnám, hogy akik itt vannak, az ő munkájuk elismerésre méltó, becsülendő. Most talán nem azt érzékeljük, hogy kívülről nagyon nagy irigylésre méltó lenne, akik itt a házban dolgoznak, volt, amikor ez másképpen volt, de remélem, hogy egyszer még akár az elismertség, a megbecsültség kapcsán a felkészültséget is mellétéve valóban a házban közszolgálni, köztisztviselőnek lenni, az rangot, elismerést és egyébként olyan életpályát, amit lehet hosszú távra is tervezni, ből lehet akár életpályát és családot is úgy fenntartani, hogy ne legyen kísértés, hogy valóban egy Lidl áruház árufeltételjeként a diplomámmal nem jobban boldogulnék. Ez egy pikír megjegyzés volt, de nem teljesen elrugaszkodva attól, amit esetenként tapasztalom. Kérdezem a képviselőtestület tagjait, hogy kíván-e még valaki véleményt mondani. Én megadnám az elhangzottak való leagálásra a lehetőséget a jegyzőnek, döntéshozat előtt. Évek vele, köszönöm szépen, polgármester úr. Köszönöm szépen a képviselőtestületnek azt a biztatást, amit a munkatársai munkavégzésével, illetve a hivatali munkával kapcsolatban kifejtettek. És megköszönöm azt a biztatást, ami már egy ideje érik bennem, hogy szükséges ehhez a hivatali struktúrához hozzányúlni. Valóban több mint három éve itt tevékenykedem, és elérkezettnek érzem az időt arra, sajnos ez a külső tényezők is arra ösztökélnek, hogy változást kell eszközölnünk.
élek ezzel a felhatalmazással. Köszönöm szépen. Köszönöm. Döntéshozatalt kezdeményezek. Aki az előterjesztés tartalmával egyetért, a határozati javaslatot pedig szavazatával is tudja támogatni, miszerint elfogadjuk a 2022-es év tevékenységéről szóló polgári polgármesteri hivatal beszámolóját, kérem készfeléssel szavazni. Egyetértést látok, ellene tartózkodó szavazat nem volt, megállapítom, hogy a képviselő testület 8 fő támogató szavazattal elfogadta a határozati javaslatban foglaltakat, így a hivatal előző évi tevékenységéről szóló beszámolót. Folytatjuk a 8-as napirendi pont tárgyalásával. Ez az újként felvett napirendi pont. Javaslat az önkormányzat és szervei szervezet és működési szabályzatáról szóló önkormányzati rendelet módosítására. Polgármester az előterjesztője, előkészítője, dr. Sivák Anita jegyző, munkáját segítette Molnár János névezető főtanácsos megtárgyalta, és véleményét a testületülésre hozza a Humánfaradok és Ügyrendi Bizottság, és a Pénzügyi és Gazdasági Bizottság is. Előterjesztőként annyit, hogy a különleges eljárásrend módja azt, hogy az anyagok, illetve az előterjesztések lezártát követően érkezett a kormányzati kérés, hogy ezt a működési szabályzatunkban lévő, ott maradt korábban még releváns, most már okafogyottá vált kormányzati funkció töröljük, nevezetesen rövid időtartamú közfoglalkoztatás nincs már, ezért ennek mi igyekszünk eleget tenni a kért határidőre, a rendeletünk olybá módosul, hogy ezt kivesszük belőle. Ennyi a tartalma. Ha kell ehhez az előkészítők részéről még többet információhoz, kérem, tegyék meg, jegyző azt, hogy jelző, hogy nem. Így a bizottsági álláspontok ismertetésére kerüljön sor. Elsőként a Humánfaradok és Ügyrendi Bizottság elnökét, Stuba Józsefet kérem. Köszönöm szépen, tisztelt képviselő testület, megtárgyaltuk, és annyira egyszerűnek vettük ezt az előterjesztést, hogy képviselőtársam figyelmeztet, hogy ugye a rendelet módosításba itt polgár 2023. május 25-i dátum van, hogy lehet, hogy ez a dátum nem helyes, mert ma már... Tessék? Nem, hát ha ezt ma hozzuk meg, ezt a döntést, akkor... Ja, bocsánat, elnézést. Megzavartál. Így van jól, ahogy van. Úgyhogy még egyszer nem szaladok beled ma. Köszönöm szépen, tehát annyira egyszerű, hogy nagyszerű, úgyhogy javaslom elfogadni a rendelet módosítását. Köszönöm szépen, és vajon a Pénzügyi és Gazdasági Bizottság elnöke mit szól ez? A Pénzügyi és Gazdasági Bizottság is megtárgyalt. Megtárgyalt, elfogadásra javasolja a rendelet tervezetet. Rendelet módosítására vonatkozó tervezetet. Köszönöm szépen, van-e valakinek kérdése? Véleménye, javaslata, módosító indítványa. Nem látok ilyet. Döntéshozatalt kezdeményezek. Aki az önkormányzat rendeletének a módosításával egyetért, kérem készfeléssel szavazzon ellen. Egy hangulat látom, ellene is tartózkodó szavazat nem volt. Megállapítom, hogy a képviselőtestület 8 támogató szavazattal elfogadta a rendelet módosítást. A különféle keretén belül egy felvetésre érkezett igénykérés. A Humánfaradok és Ügyrendi Bizottság elnöke azt kérte, hogy az ő általuk tárgyalt információként megkapott művelődési központ intézetője által tolmácsolt elképzelésekről röviden, koncepcionálisan egyelőre adjon tájékoztatást. Arra kérem Ferencné Fajta Máriát, hogy tegye meg ezt, hogy nem részleteiben kibontva, hanem inkább célokban, szándékokban, esetleg már tudott időpontokban vázolja fel az elképzelést röviden. Parancsoljon! Igen, egy picit zavarban is vagyok, hiszen nem készültem Isten igazából. Ennek még annyira az előkészületi fázisaiban vagyunk, hogy pusztán valóban csak a tájékoztatást adtam meg ugye a Humán és Ügyrendi Bizottság ülésén, a Városjubileumi
programjainak előkészületeiről. Tulajdonképpen itt még Isten igazából csak ötletelés és javaslatok megfogalmazása volt. Egy nagyon picit csak egy rövid bevezető, hogy miért is volt erre szükség. Ugye 2023. januárjában megtartott kulturális kerekasztal ülésen intézményvezetők, illetve helyi civil szervezetek vezetőivel egyeztettünk az évi városi rendezvénytervvel kapcsolatosan, a programok összeállításával kapcsolatosan, és az ott elhangzott javaslatok alapján készült el a képviselőtestület által elfogadott városi rendezvényterv. Ez a terv még nem tartalmazza konkrét jubileumi eseményeket és programokat, azonban a közös álláspont az az volt, hogy mindenképpen az önkormányzatok napjához közeli időpont legyen ennek a programsorozatnak a veleje, tulajdonképpen a központi területe, amit ugye minden évben szeptember végén tartunk, a közvetlenül az idősek napja előtt. A Polgári Települési Értéktárbizottság hétfőn, május 22-én tartotta ülését. Itt már egyeztettünk a szeptember közepére tervezett második polgári értékek napjáról, ami az Értéktárbizottság munkatervében is szerepel. Pontosan 5 évvel ezelőtt a város 25 éves jubileumi évfordulója alkalmából tartottuk meg az első polgári értékek napját, az elszármazottak napjával egybekötve, és ennek a folytatásaként szintén ugye egy jubileumi év kapcsán következne ugye a második polgári értékek napja. Ezen az ülésen jelen volt a Humán és Ügyrendi Bizottság alelnöke is, Kovácsné Hamar Éva képviselőasszony. Itt már elkezdtünk egy kicsikét ezzel a szeptemberi programokkal, illetve programsorozattal kapcsolatosan ötletelni, javaslatokat megfogalmazni. És hogy miért is van ennek aktualitása tulajdonképpen, szeptember még távolinak tűnik, de ahhoz el kell indulni egy közös gondolkodásnak, vagy párbeszédnek a programsorozattal kapcsolatosan, hogy milyen tartalommal, illetve gyakorlatilag természetesen a költségeit illetően is hogyan fogjuk tudni megtervezni. Amit el tudok mondani, és amiben szinte biztosak lehetünk, a második polgári értékek napja, szeptember 16-a, ez egy szombati nap lenne. Ugyanúgy helyi ízeket kóstolhatnának az ideérkezők, a város főterén lenne megrendezve, aztán helyi termékek, portékák vására lenne, alkotóműhely, tehát mindenképpen egy ilyen kis értéktári forgatakkal kötnénk egybe. És ugye a végpontja ennek ugye szeptember 16-a után, ugye ami biztos, a szeptember 29-e önkormányzatok napja, illetve az idősek napja szeptember 30. Eközött az időpont között szeptember 16-a és szeptember 30-a közé esnének még plusz olyan program elemek, koncertek, vagy családi nap, akár egy vetélkedő, játékos vetélkedő, ami konkrétan megszólítaná a gyermekkorosztálytól az idős korosztályig a város lakosságát. Az önkormányzatok napján tartanánk Isten igazából legideálisabbnak például az elszármazottak találkozóját is megszervezni, de Isten igazából konkrétumokat nem, azért nem szeretnék mondani, mert még ez valóban tényleg a tervezés fázisában van. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Annyit rögzíthetünk tehát, hogy lesz ennek az évnek egy különleges programsorozata, a város 30. jubileumi évfordulója, a városáválás 30. évfordulója kapcsán, amelynek tartalmi elemei nem kiforrottak, van, ami már fix, van, ami meg egyébként gondolkodás, megfontolás, ötletek és új javaslatok figyelembe vétével eldől, de az időpont az szeptember második felére tehető, és ugye az volt még, ami nem hangzott el, de fontos lehet, hogy a következő testületi ülést, megelőző bizottságülés, amely egy részletesebb, egyeztetettebb, kiforrottabb program, és ehhez szükséges költségvetési vonatkozású érintettség is kibontásra és bemutatásra kerül. Így lehetítes. Köszönöm szépen!
különféle keretén belül van-e még valakinek esetleg aktualitással bíró felvetése, kérdése, közügyet érintő gondolata? Amennyiben nincs, a napirendi pontot bezártnak tekintem, a képviselőtestület nyilvános ülését lezárom. Tisztelettel köszönöm az érdeklődését a városunk lakóinak, az anyag készítőinek az előkészítésben a munkáját, a képviselőtestületnek, a bizottságunknak pedig a döntést segítő és a döntést meghozó munkáját. Az ülést bezárom, zárt üléssel folytatja a képviselőtestület a munkáját, amelyben egyetlen egy témát, az Anna vendéglőre kiírt pályázati felhívást és a beérkezett pályázatok elfogadását fogjuk tárgyalni és döntést hozni. Kérem megteremteni a zárt ülés feltételeit, az ülést hivatalosan nyílt ülést bezárom.